Hiába találtuk fel a távbeszélőt és a repülőgépet. Apám mindig azt mondta, nincs gyorsabb, nincs biztosabb hírvívő a galambnál. Amikor a herceget megölték Szarajevóban, és ez a nagy háború kitört, a monarchia 100 000 postagalambot küldött a frontra. Életek ezereit mentették meg. Apámat, aki Szeged leghíresebb galambásza volt, 100 szürke galambjával együtt az elsők között sorozták be. Anyám térdre borulva zokogott, amikor megkaptuk a halál hírét. Én meg otthagytam az iskolapadot, fogtam az egyetlen megmaradt galambunkat, és berukkoltam katonának. Most itt vagyok. Olasz földön, az ellenséges vonalak mögött. Elválaszik! Puska! A kettőt! A száraz! Wenn du noch einmal meinen Rucksack berührst, schneide ich dir die Kehle durch. Hogy véletlen volt. Gyere, segíts! Gyerekek!
tiszta lövésem van. Főmester? Kivárunk. Irányt változtatunk. Hogy hívják? Noé. Özönvíz, mi? Új vagy? Nancy. Ezek hárman már régről ismerik egymást. Az őrmester, az Olá meg a Labanc. És maga? Engem most tapsoltak ide a keleti frontra. Azt nézd. Nem normális. Tiszta! Indulunk! Őrmester, két napja nem aludtam. Akarsz egy golyót a seggedbe? Kettőt. Akkor kapd össze magad.
Nemrég vettek el. A kérdés az, hogy mikor jönnek vissza. Itt maradunk. Van még? Egy kis kovászos uborkával megsüsse. Persze. A fenét fogod te megsütni. Miért nem? Mert ez a galam kell nekünk. Önmester. Von gehen wir. Mi a küldetés? Kell derítenünk egy olasz üzenetküldő központot. A Follinató partján, innen körülbelül 20-25 mérföldnyire nyugatra. Ha messze. Hát az is csoda, hogy olasz földön ideig eljutottunk. Csak felderítünk. Harcban nem bocsátkozunk. Wissen das auch die Itaka? Megfigyelünk, jegyzetelünk, és a felderítés eredményét hazaküldjük. Ezekkel a galamb. 30 perc alatt otthon van a parancsnokságon, mi meg majd megyünk utána. Ez két nap oda, három vissza. Az öt nap. Hogy maradunk addig észrevétlenek? Majd én azt tudom. Nincs az gyoklitálva. Én találom ki a parancsot? Nem, én találom ki. Vannak nálam okosabbak, akik átlátják a helyzetet. Felderítő vagy? Molnár. Te? Igen. Felderítők vagyunk, és teljesítjük a parancsot. Na jó. A monarchia átfogó ellentámadásra készül az egész frontvonalon. Most maga szerint ezt átgondolta valaki. Őrmester legalább lőszerű lenne. Van ott fent valaki, aki normálisan gondolkodik? A parancs az parancs. Ha ezt valaki kétségbe vonja, az főbelül. Minek neki az a koponya? Kérdezd meg tőle. Mein Sohn Klaus. Erst letztes Jahr war Graf freigefallen. Ich habe seiner Mutter versprochen, ihn nach Feldkirchen zurückzubringen. Hügel, hinter dem Dorf steht eine Kapelle und da habe ich früher gesungen.
der Kapelle gibt es einen Friedhof. Dort werden wir ihn beisetzen. Dein Sohn hieß Klaus? Ja, Vater, so der Sohn. Klaus, dein Sohn kommt nach Hause. Ich weiß. Ennek vége. Egy hónap szabadságot kaptok. Hogy akarod ezt elintézni? Ez volt az alkó. Hazamehettek. Maga nem megy haza. Jobb nekem itt. Galamb bevett már rendesen? Leninről hallottál? Ő az a bolsevik, akit annyira utálnak. Utálják meg, ki mondja az igazat. Egész életemben azt kellett csináljam, amit az urak parancsoltak. Otthon a gyárban, itt a fronton. Elegem van. Neked nincs? Én nem azért vagyok itt, mert az urak mondták. Honnan? Én a hazámat védem. Olaszországban. Olyan, mint a János egy. Voltál? Egyszer felmentünk az asszonnyal éjszaka. Néztük a várost. Beszélgettünk. És amikor megkértem volna a kezét, kitört a vihar. Dörgött villámlat. Fa alatt vacogva kellett, hogy kivárjuk a végét. Egyfolytában azon jár az eszem, hogy mit csinál most. Fiatal, csinos nő, nagyvárosban. Kivel van? Mit csinál? Megyek. Szerintem a férjére gondol. Szerintem is. Előtt kölyök. Jössz velem. Hova? Ne. Hát menjünk Svájcba, kivárjuk a végét. Mi lesz a János egyel? Nem akar hazamenni?
feleségéhez. Hol van már az háza? Ha itt maradsz, nem élet túl. A dezertálni akar. Azt jelentenem kell az őrmesternek. Vicc volt, baka. Mit csinálsz? Molnár hol van? Bement még az éjjel. Nézzétek meg, hogy megvan-e mindenünk! Polizón! Az enyém is. Az Istenét. Maradt töltényed? Két tár. Kettő. Klaus. Klaus. Fünf kugeln. Kölyök. Két tár. Visszamenjünk a barlanghoz, vagy kikerüljük őket. Tudnak róla.
Itt maradsz a könyökkel és fedezem. 10-15 másodpercenként felváltva lőjetek, érthető? Klaus, te alulról támadsz, én oldalról. Indulás! Egyéb. Fiú is velünk harcolt Cartwright-nál. Amikor meghalt, Kramer levágta a fejét egy nagy késsel, aztán addig főzte egy kondérba, amíg csak a feje csont maradt. Igaz, hogy az őrmester korábban tiszt volt. Hadnagy volt. Mi történt? Nem tetszett neki, hogy amíg a fiúk a lövészárokba éheznek, a nagykutyák fönn a kastélyba pesgőznek. És meg is mondta neki. Nem akart közéjük tartozni. Mióta szolgál mellette? 2 éve. Ritka, hogy Olá ilyen jól kijöjjön egy magyarral.
figyelj, kölyök. Én nem akarok semmi más, csak túlélni ezt a rohadt háborút. De érte, meghalnék. Tizenhatban, mikor Románia megtámadta a monarchiát, mi páran románok a századból beszélgettük, hogy most mi lesz velünk. Azt nem akartuk, hogy a román frontra vezényeljenek bennünket, hogy ott a sajátjaink ellen kelljen harcolni. Másnap összeesküvés címén le is tartóztattak bennünket. Lefogtak is, már vittek is a rögtönítélő bíróság elé. A bíró kérdezte tőle, hogy megbántam-e bűneimet. Azottam neki, mivel azt ígértem az asszonynak, hogy a gyereknek, hogy hazamegyek, és ha mégsem megyek, azt megbántam volna. De más nem. Fodor akkor még hadnagy volt, híres katonacsalád sarja. Nagy jövőt jósoltak neki. Ő volt a kirendelt védő. Mikor az ügyész rám, mint Olák Kémre, golyó általi halált kért, Fodor azt mondta. Bír úr, nézzen rá. Nem Olák Kém, ez csak egy büdös paraszt, aki azt sem tudja, hogy mit beszél. Kár rápazarolni ezt a drága golyót. Ossza be alám, én majd embert faragok belőle. És? Még faragjuk egymást. Mi van rajtad? Enyém véres lett. Nem vetted eddig orról? Neki már úgyse kell. Csak össze ne keverjelek itt a sötétbe. Lőszert találtatok? Alig. De kaja van dögivel. Köszönöm. Valami raktár lehet. Maguk szerint biztonságos. Hallották volna a lövéseket, már rég itt lennének. Jött eszembe. Ezt is a kedves Digó barátaink hagyták ránk. Snapszer? Tudsz? Tudok. Őrmester? Inkább aludjunk. Egyet, amíg megeszi. Jó, de csak egyet. Radu, ez igen. Ezekkel még a háborút is megnyernénk. Na, adjál csak abból az italból. Na, ez már beszélj.
Isten is te... Jó, gyerekez! Kölyökon szereted? A galamb. Hány éves? 3. Ha ember lenne, annyi idős lenne, mint én. Az őrmester úrnak van? Volt. Még mindig írogat neked. El akartam venni. De nem tudtam kifizetni a kauciót. Na de most, hogy már nem vagy tiszt? Most már nem kell a kaució. Nyugodtan elvetett feleségül, és meglátogathattok engem Iklódon. Vágó Rozi. Az anyjával ott szokott ülni a 3. sorban. Mikor minisztrálok, mindig őt nézem. Kikísért az állomásra. Meg akartam csókolni. Hát, ha szerencsét hoz. De nem engedte. Egészen addig, amíg meg nem fenyegettem, hogy ide jövök és lelövetem magam. Akkor megcsókolt. De nem a számon, hanem a homlokomon. Szerencsét kívánt. És azt mondta, ne hősködjek. Ekkor láttam utoljára. Szépen. Gyönyörű. Biztos, hogy jó csókol. Úgyhogy jobb, ha nem löveted le magad. Iklódon volt egy disznótor, de akkor a disznót vágtunk, hogy 8-an kellett, hogy fogjuk a lábát, hogy el ne szaladjon. Na ott, az egyiknek valami olasz rokona, azt hozott 5 liter grappát. Akkor ittam életem először. Nagyon megütött, finom volt. Tehát, te tudsz olaszul? Latinul. Hasonlít. Radura ragadt valamennyi, de én csak annyit tudok. Vaffanculo. Bazd meg. Vaffanculo. Jó fele megyünk. Nézzék. Közel vagyunk.
szar. Az lehet a futár. Az meg a galamb, amit már láttunk. Viszi az üzenetet a parancsnokságra. Ketten vannak? Még egy. Mennyi lőszerünk maradt? Egy tár. Nálam van még egy. Támadunk. Úgy volt, hogy csak felderítünk. Változott a parancs. Ki változtatta meg? Én. Mi? Ha sikerül felgyújtanunk a galambducot és nem marad galambjuk, összeomlik a kommunikációjuk. Felgyújtjuk a galambokat. Alig győzik őket. Nem hagyhatunk ki egy ilyen lehetőséget. Öngyilkosság. Tudom, hogy kockázatos. De lehet, hogy itt és most megnyerjük a háborút. Tényleg azt hiszed, hogy mi itt megnyerhetjük? Életem végéig bánnám, ha nem próbálnánk meg. Azoknak akarsz megfelelni, akik lefokoztak. Van egy tervem. Hogy jutunk innen haza? Bíz bennem. Én képtelen vagyok bántani egy galambot. Kölyök, te itt maradsz és fedezel minket. Öltél már embert? Mújét magunkkal viszünk. Őrmester. Megöljük az őröket, felgyújtjuk a galambducot és irány haza. 2 hét múlva iklódon esszük a lecsós csirkemájat, érted? De amíg én nem lövök, nem lősztesen, világos? Fermo! Chi sei? Non mi senti, chi sei? È muto. Che cosa vuoi? Ce l'aveva l'ungherese, il piccione? Dove l'hai trovato? Ti ha sparato lui?
Che diavolo cercavi qui? Deve essere un fante. Ti sei perso? Guardare attorno. Allez, compagnie. Compagnie. Camaraden. Kommen noch andere? Wird es einen Angriff geben?
tu le stai male. Pozin da de kamenaren. Ich bin allein.
Thank you.